chapter 6 again this morning, Romans chapter 6. Ismét a Róma beliekhez írt levél hatodik részénél nyissuk ki a Bibliát. Róma 6. I am greatly enjoying the testimonies this week. Nagy áldás számomra hallgatni a bizonyságtételeket ezen a héten. The same God is real wherever you go. Mert ugyanaz az Isten valós, bárhova is megy. I can identify with that last testimony. És tudok azonosulni az előbb elhangzott bizonyságtétellel. Because when I was, before I was saved, I was reading the Bible. My wife asked me to read the Bible. Mert mielőtt megtértem volna, én is olvastam a Bibliát, és a feleségem is kérte, hogy olvassam neki a Bibliát. And it was like reading a dictionary. És olyan volt, mintha a szótárat olvastam volna. And then I got saved. Majd pedig megtértem. And it instantly became a love letter. És hirtelen szerelmes levéllé változott. And it continues to be there. És továbbra is ez így van. So I would encourage you to do this. Come to church, get all you can from church. Tehát, come to church, get all you can from church. Tehát erre bátorítok, hogy gyere a gyülekezetbe, és amit tudsz, szívd magadnak. Make the Bible your friend. Legyen a Biblia a te barátod. Take it close to your heart. Legyen közel a szívedhez. Spend time in it every day. Töltsd vele időt minden nap. Not as a duty. Nem mint kötelesség, but because you meet the love of your life in. Hanem mert szükség, mert találkozhatsz életed szerelmével ezen keresztül. That's when Christianity becomes very sweet. És ekkor a keresztény élet nagyon édessé válik. Alright, Romans chapter 6 this morning. Róma 6. részét folytatjuk ma délelőtt. And you read down to verse 11 for us. First, read down to verse 10. That's where you cover the rest. 1-10. Mit mondunk tehát? Megmaradjunk ki a bűnben, hogy a kegyelem annál nagyobb legyen? Távol legyen, akik meghaltunk a bűnnek, mi módon élnénk még abban? Ahogy nem tudjátok ki, hogy akik megkeresztelkedtünk Krisztus Jézusba, az ő halálába keresztelkedtünk meg. Eltemettettünk azért ővel együtt a keresztség által a halálba, hogy miképpen feltámasztatott Krisztus a halálból az atyának dicsősége által, azonképpen mi is új életben járjunk. Mert ha az ő halálának hasonlatossága szerint vele egy lettünk, bizonyára feltámadásáé szerint is azok leszünk. Tudván azt, hogy a mi ó emberünk, ő vele megfeszítetett, hogy megerőtelenüljön a bűnnek teste, hogy ezután ne szolgáljunk a bűnnek. Mert aki meghalt, felszabadult a bűn alól. Hogyha pedig meghaltunk Krisztussal, hiszünk, hogy élünk is ő vele. Tudván, hogy Krisztus, aki feltámadott a halálból, többé meg nem halt. A halál többé rajta nem uralkodik, mert hogy meghalt, a bűnnek halt meg egyszer, hogy pedig él, az Istennek él. That's great. Father, would you bless your word to us now? Atyám, áld meg a te ígédet, ami számunkra Jézus nevében. Yesterday we talked about this. We talked about the fact that the power of sin is broken in our lives. Na, beszéltünk arról, hogy a bűn hatalma megtört a mi életünkben, ha megtértünk. When Christ died, we died with him. Tehát Krisztus meghalt, és mi vele együtt meghaltunk. And sin no longer has power over us. És a bűnnek nincs felettünk már hatalma. But you're going to say to me, doesn't feel like that. De te meg azt mondod erre, hogy hát én nem úgy érzem. And maybe you say, well, I've got this sin that I just can't shake off. Lehet, hogy azt mondod, van ez a bűn, amit nem tudok pusztán lerázni magamról. We've got to take on board the truth, and then we've got to act on the truth for it to be real. Szükséges, hogy az igazságot először is elhiggyük, utána pedig annak alapján cselekedjük. Let me give you an illustration. Mondok egy példát. There was a man in a foreign place, in a marketplace. Volt egy ember egy külföldi országban, elment a piacra. And as he was going through the marketplace, he saw this place where there were birds for sale. És a piacon látta, hogy egy valaki madarakat árul. And he came across this beautiful eagle. És talált egy gyönyörű szép sasmadarat. But the eagle was tied by its leg to a stake. De a sas a lábánál fogva oda volt kötve egy póznához. And this man knew how beautiful and powerful an eagle was. És az ember, aki látta, tudta, milyen erős és szép a sas. He'd seen them soar in the mountains. Látta, hogy hogyan hasítja a levegőt a hegy csúcsok felett. And it broke his heart that this eagle was tied to the ground. És a szíve szakadt meg, hogy földhöz van kötve ez a szép sas. So he went and he asked the man, how much would he take for the eagle? És megkérdezte, hogy mennyibe kerülne ez a sas. And he paid him the price for the eagle. És kifizette a sasnak az árát. And then he took the eagle and he set the eagle free. És utána vette ezt a madarat és szabadon eresztette. He threw it up in the air. A levegőbe eresztette. But you know what the eagle did? De tudjátok, mi történt a sassal? He came back down to the stake. Vissza leesett, visszament ehhez a póznához. Because the eagle thought,
He was a turkey. Mert azt hitte magáról, hogy ő fújka. He didn't know he was an eagle. Nem tudta magáról, hogy ő sasmadár. You know, a lot of God's people are like that. Tudjátok, Isten népe közül is sokan így van. We're eagles. Mi sasok vagyunk. We've been set free from the power of sin. Már megszabadított bennünket Krisztus a bűn hatalmából. We can still wander around in the muck. De mégis visszatérünk ennek mocskába. Like we don't know the reality of this truth. Mint hogyha nem ismernénk ennek az igazságnak a valódiságát. Now, you will agree with me that when the Bible says that it's true. Most egyet fogsz érteni azzal, amit a Biblia igaznak bizonyít. But what if I don't feel it's true? De mi van akkor, hogyha én nem érzem úgy, hogy ez igaz? Is what I feel right or what the Bible says right? Vajon amit én érzek, az az igaz, vagy amit a Biblia mond? The Bible's right. A Bibliának van igaz, nem? We don't change the Bible to match up to our feelings. Hát nem a Biblián változtatunk, hogy a mi érzéseinkhez passzoljon. We change our feelings to match up with what the Bible says. Nem az érzéseinken változtassunk, hogy az passzoljon a Bibliához. You are crucified with Christ, and you are free from the power of sin. Krisztussal együtt megfeszítettél, így megszabadultál a bűn hatalmától. That's what we've just read. Ezt olvastuk az előbb. And you need to know that truth. És ezt tudni kell. Now, knowing it though is not enough. De az, hogy tudod, az önmagában nem elég. You have to actually by faith believe it to be true. Hanem hitáltal ezt igaznak kell elfogadni. So you read verse 11. 11. vers. Ezenképpen gondoljátok ti is, hogy meghaltatok a bűnnek, de éltek az Istennek, ami Urunk Jézus Krisztusban. Now, we need to reckon on what we've just looked at as being true. To reckon means to account it to be so. Azt, amit eddig olvastunk, azt igaznak kell gondolnunk. És ez a szó, amit így fordítunk, hogy gondoljatok, ez azt jelenti, hogy ezt mi elfogadjuk, vagy elkönyveljük, mint igazságot. Because we know it's true, because we've just read it. Tudjuk, hogy igaz, mivel most olvastuk. But then we need by faith to accept it as being the truth. De hitáltal ezt el is kell fogadni, mint igazságot. Let me give you another illustration. Mondok egy másik példát. Imagine you're in the South of America and the slaves were free. Gondolkodjunk azon, vagy gondoljunk bele, hogy amikor a rabszolgák felszabadultak ott az Egyesült Államokban, akkor milyen lehet? And you've been born a slave. És mielőtt felszabadultak volna, akkor te szolgának születtél, rabszolgának. Your mother, father were slaves. Apukád, anyukád is szolgák voltak. And you knew no other life but the life of a slave. És te nem ismertél más életet, csak a szolga életet. And then one day somebody came and they read a proclamation. És egy nap jön valaki és felolvas egy kiáltványt. And by the power of the government, all slaves are now set free. És azt tartalmaz ez a kiáltvány, hogy most a kormány úgy döntött, hogy minden rabszolgát szabadon engednek. Nobody owns you anymore. Nincs már tulajdonosod. You're free to walk out the gate and go wherever you like and do whatever you like. Szabad vagy, kimehetsz a kapun, azt csinálhatsz, oda mehetsz, ahova akarsz. Well, that would be wonderful, wouldn't it? Csodálatos lenne, nem? Except your whole life you've lived a slave. Kivéve, hogy egész életedben rabszolgaként éltél. And you might say to yourself, what would I do? Where would I go? És azt mondja magában ez az ember, mit csinál egy szabad ember? Hova megy? Nem tudom. I've always been a slave. Én mindig is rabszolga voltam. And maybe you would get courage and you would say, yeah, no, I'm gonna go, I'm gonna leave. És lehet, hogy bátorságot merítesz, és azt mondod, hogy hol van, akkor elmegy. And as you walk down the road to go out the gate. És ahogy elindulsz ezen az úton, hogy kilépj a kapun. Your old master would come and shout at you. Utána jön a te régi rabszolgatartód, és rád kiabál. And so you're not free. És azt mondja, nem vagy szabad. I own you. Én vagyok a tulajdonos. You get back in there and you get to work. Menj vissza és dolgozzál. You might just give in, mightn't you? És lehet, hogy te eladod a derekadat. You might just say, well, it was too good to be true. És azt mondod, túl szép lett volna, hogy igaz legyen. And you go back in and you live like a slave. És visszamész, és továbbra, és úgy élsz, mint rabszolga. Even though you're free. Annak dacára, hogy szabad vagy. You see, what we've just read is our proclamation of freedom. És amit felolvastunk az előbb, az a mi szabadság kiáltványunk. But we have to believe it to be true. De ezt mi nekünk igaznak kell hinnünk. El kell hinnünk, hogy igaz. We have to by faith accept not free from sin. Hitáltal el kell fogadnunk, hogy én szabad vagyok a bűntől. Now, it doesn't mean I won't go back. Ez nem azt jelenti, hogy nem fogok visszamenni. And do something wrong. És nem fogok rosszat tenni. But it does mean that sin no longer has power over. Azt viszont jelenti, hogy a bűnnek nincs felettem hatalma. See, before I was saved, I sinned because that's who I was. Megtérésem előtt vétkeztem, hiszen ez volt az én lényemből fakadó dolog. But after I'm saved, I don't have to sin. De megtérésem után nem muszáj vétkeztem. I can choose to sin. Dönthetek úgy, hogy vétkeztem.
But I don't have to sin. De nem muszáj. And I've got to accept that truth and reckon it to be so. Tehát ezt az igazságot el kell fogadnom és el kell könyvelnem, mint igaz. And then having when I know the truth and reckon that truth to be so, then I've got to act on the truth. És amikor az igazságot először is megtudom, megismerem, utána igaznak elfogadom és elkönyvelem, utána ennek alapján kell cselekednem. See, in our illustration of the slave, the slave has to say to the master, "You're not my master anymore," and walk out the gate. Tehát a rabszolgának, vagy volt rabszolgának az előbbi illusztrációban kellene venni a bátorságot, hogy azt mondja a régi urának, hogy te már nem uralkodsz felettem, és kimegyek a kaput. And you know the master can't do anything about it. És tudod, már semmit nem tehet ez a régi úr. Because it's no longer a slave, this person is free. Hát ez az ember már nem rabszolga, hanem szabad ember. And you've got to do that. You've got to reckon on the truth that you're not a slave to sin anymore. És ezt kell tenned. El kell könyvelned azt az igazságot, hogy már nem vagy rabszolga. And you've got to act that way. Így is kell viselkedni. Now I'm sure for the slave they would be kind of waiting for somebody to catch them as they walked out the gate. És biztos vagyok, hogy a rabszolgatán úgy lépett ki, vagy volt rabszolga a kapun, hogy várt, hogy valaki talán elkapja őt vissza. And sometimes it's going to be like that for you. És valamikor az esetben is így lehet. But if you put it to the test. De mégis, hogyha próbára teszed ezt a dolgot. And act on the truth. És az igazság alapján cselekszel. The relationship with sin is completely different now. Akkor a bűnnel való kapcsolatot teljesen megváltozik. God has not left you to do it by yourself. Hát Isten nem hagy magadra, nem azt akar, hogy egyedül valósítsd meg. He has set you free. Ő szabadított meg. So verse 12. 12. vers. Ne uralkodjék tehát a bűnati halandó testetekben, hogy engedjetek néki az ő kívánságaiban. Actually, verse 13. 13. Se ne szánjátok oda a ti tagjaitokat hamisságnak fegyvereil a bűnnek, hanem szánjátok oda magatokat az Istennek, mint akik a halálból életre keltetek, és a tagjaitokat igazságnak fegyvereil az Istennek. He says, don't let sin rule over you. Tehát ne uralkodjék a bűn rajtatok. Its power has been broken. Az ő hatalma, a bűn hatalma már megtört. Don't give in to it. Ne add be a derekadat. Is the temptation still real? Vajon a kísértés továbbra is valódi? Yeah, the temptation is still real. It's still, the enemy's going to go after you. Az ellenség továbbra is üldöz. Just like the slave master is going to say, no slave, you can't go. Úgy, ahogy a régi rabszolga úr azt mondja, hogy nem mehetsz sehova, gyere vissza szolgán. Remember, when you got saved, something happened in Satan's kingdom. De amikor megtértél, valami történt a sátán uradalmában. You were taken and removed from his authority and you were put in the kingdom of God. You became God's child. A sátán körmei közül az ő országából átkerültél az Isten gyermekei közé, az Isten országába. And he's not happy. És az ördög ennek nem örül. He wants you back. Ő vissza akar téged szerezni. He doesn't want you talking about the fact that you're saved. Nem akarja, hogy arról beszélj, hogy megtértél. And he wants you back under the power of sin, even though he can't. He wants to make you feel that. Szeretne téged a bűn hatalmába keríteni, még akkor is, hogyha te tudod, hogy ez nem muszáj. So, he says, don't give in to sin. Hát azt mondja, hogy ne engedj a bűnnek. Now, just stop yielding your members to sin. Tehát ne add át a te tagjaidat a bűnnek. You say, well, hang on a minute, that sounds too easy. Azt mondod, hogy várj egy kicsit, ez olyan könnyű így, ahogy elmondod. But you know, every believer in this room has actually tried it at some point, and found it to be true. De tudjátok mit? Minden hívő, aki itt van ebben a teremben, legalább egyszer már ezt kipróbálta és beigazolta, hogy így van. You've maybe heard a message and you've decided you're going to do right in a certain area. Hallottál egy prédikációt, és úgy döntöttél, hogy helyesen fogsz cselekedni egy területen. And there was a power there that wasn't you. És ott volt egy hatalom, ami nem a tiéd volt. Maybe a young man in our church just recently got saved. Egy fiatal ember nemrég tért meg a gyülekezetünkben. And he came to me just a couple of weeks ago, and he was glowing. És néhány héttel után odajött, és sugárzott az arca. And he told me he had been telling somebody about Jesus. És azt mondta, hogy beszélt valakinek Jézusról. And he said it was like it wasn't me. Azt mondja, olyan volt, mintha nem is én lettem volna. There was a new power there. Ott volt egy új erő. It was like God was speaking through me. Mintha Isten szólna rajtam keresztül. Have you ever experienced that? Már megtapasztaltad ezt? You have, many of you have. Biztos, többen megtapasztaltad. When you began to speak, you found the truth that Jesus said, I will always be with you. Tehát amikor elkezdtél beszélni, akkor igaznak találtad azt, hogy Jézus mindig veled van. See, the Holy Spirit comes in and he brings power with him. Szentlélek, amikor belép, magával hozza az erőt és a hatalmat. How much power do you think it took to raise Jesus from
the dead. Mit gondolsz, mennyi erőbe került Jézust feltámasztani a halálból? It took a lot. Sokban. You know, Satan didn't want Jesus coming out of that grave. Tudjátok, nem akarta Sátán, hogy Jézus feltámadjon a sírból. And all the power that Satan could muster was gathered around that tomb. He was not going to let them. És a Sátán minden erejét összeszedve meg akarta akadályozni, hogy Jézus feltámadjon a halálból. But you know what God did? Tudjátok, mit tett Isten? He just brushed him out of the way and Jesus walked out anyway. Elsöpörte az útból, és Jézus kisétált. You have within you the power of the risen Savior. És benned van a feltámadt megváltó ereje. Sin does not have power over you anymore. A bűnnek nincs már hatalma felette. And if you act on it, you'll find it's true. És ha így cselekszel, akkor igazolni fogod ezt a valóságot. Now, so what are the problems that we face here? Most a problémákkal nézünk szemben. One, I kind of like sin. Hogy szeretjük, kedveljük a bűnt. Yeah, I kind of like sin. Don't worry, it's kind of fun. Mert kedveljük a bűn, mert jó érzést ad. For a moment. Egy kis ideig. And then it brings this awful shame and guilt and horrible feeling. Majd rettenetes szégyen, bűntudatot, szörnyű érzéseket okoz. Isn't that the way it is for us? Nem így van. And you know what the enemy wants to do? He wants you to look at the fun. És az ellenség azt akarja tenni, hogy te tekintsél a gyönyörre. And it's like he holds a curtain over what's going to happen when you sin. És függönnyel eltakarja előled, hogy mi fog történni a bűn után. Because he doesn't want to see you see the price tag of it. Mert nem akarja, hogy te megnézd rajta az ár cédulát. You'll learn to look behind the curtain. Tanulj meg a függöny mögé kukucskálni. When you sin, it breaks your fellowship with God. It brings guilt and shame. It's horrible. Amikor vétkezel, az tönkreteszi az Istennel való közösségedet, bűntudatot, szégyenérzetet, eredményez és rettenetes. The fun is never worth it. Hát a gyönyör, amit a bűn okoz, az nem éri meg. Okay. So don't hold on to sin because you kind of like it. Ne ragaszkodj a bűnhöz csak azért, mert szereted. It's a bad deal for you as a believer. Mert rossz üzlet neked hívőnek. And here's the thing, before you were saved, you could enjoy sin. És mielőtt megtértél, akkor tudtad élvezni a bűnt. It was just who you were. Mert az lényedből fakadt. But as a child of God, you can't enjoy sin. Isten gyermekeként már nem élvezheted a bűnt. It's not fun. Már nem gyönyörűséges. Maybe for a moment. Lehet egy kis ideig, igaz? The total picture is it's misery. De hogyha az egész képet egyszerre szemléljük, akkor látjuk, hogy milyen nyomorúságot okoz. See, we said this before, the most miserable people on the planet are believers who won't do right. Tehát a legnyomorultabb emberek ezen a világon azok a hívők, akik nem helyesen cselekszenek. It's a horrible place to be. Tehát rettenetes ilyen életet élni. And you don't have to stay there. De nem muszáj ott maradnod. You're like an eagle. Olyan vagy, mint a sas. Who's living like a turkey. Aki pulyka módjára éli az életét. You've been set free. Már szabadon engedtek. Spread your wings and fly. Akkor terjeszd ki a szárnyadat és repülj. Oh, is it scary? Yeah. Hát félelmetes. But it's wonderful and it's true. De csodálatos és igaz. Right. See verse 14 says, for sin shall not have dominion over you. 14. vers azt mondja, mert a bűn ti rajtatok nem uralkodik, mert nem vagytok törvény alatt, hanem kegyelem alatt. Is that true? Ez igaz? Sometimes you feel like it does have dominion over you. Néha úgy érzed, hogy igenis van hatalma feletted a bűnnek. No, the Bible's true. What you feel is wrong. De a Biblia igaz, amit te érzel, akkor ezek szerint nem. You're allowing it to have power. Te megengeded neki, hogy hatalmat gyakoroljon. You see, you're not under the law. Mert nem vagy a törvény alatt. You're under grace. Hanem kegyelem alatt. Now, the law was harsh. It was 613 rules you had to keep. A törvény szigorú volt. 613 szabály, amit be kell tartani. But grace is God's supernatural power. De kegyelem az Isten természet feletti hatalma. If you look at the rules and say, oh, I can't do this and I can't do that, man, Christianity is so hard, so I can't do all these things. Szabályokat nézel, akkor azt mondod, ez se szabad, az se szabad, olyan nehéz az a keresztény élet, semmi se szabad. You're going to be miserable. És akkor tényleg egy nyomorult lesz az életed. And you're going to fail. És kudarcot fogsz vallani. But when you say, no, I'm depending upon His power. De hogyha azt mondod, hogy én az ő erejére támaszkodok, I'm trusting what he did for me. Én abban bízom, amit ő tett értem. Sin, you don't have power anymore. I'm not going with you. Bűn, nincs már hatalmat felettem. Nem megyek veled. I'm going to yield myself to God, not to you. Istennek hajlok meg, nem neked. You find a new power. És egy új erőt találsz. Do you ever look at an airplane? Hogyha megnézi az ember a repülőt. How does a big hunk of metal get off the ground anyway? Az a nagy fém monstrum hogyan emelkedik fel a földre? I mean, we're used to it, so we don't have a problem with it. Mi hozzá
vagyunk már szokva ehhez, tehát nem okoz problémát, hogy elképzeljük. But just think of it, you got this big hunk of metal. De gondolj bele, itt van egy nagy fém építmény. Recently heard Otto Koenig, the pineapple guy. Otto Koenig, pineapple, doesn't matter, it's a preacher, right? Tehát van ez a ananászos történet, amit egy Otto Koenig nevű prédikátor szokott elmondani. And he told his people in Papua New Guinea. És a Papua New Guinea-n mondta azoknak az embereknek, that there was a plane that was so big all the whole village could fit in it. Hogy volt egy akkora, van egy akkora repülő, hogy a falu összes lakója beférne. And they laughed and said, "Oh, you're a great liar. You're the best liar." És kidőlték, és azt mondják, hogy te vagy a... That never happen in today. Vagy te vagy a legnagyobb hazug vagy, egy nagy bohóc vagy, csak mert ekkora repülő nem is emelkedett. But you know what? Planes stick off the ground all the time, don't they? Tudjátok, mint a repülők mindig felemelkednek, ha felszállnak a földre. Now, why? De miért? Gravity says they should stay on the ground. A gravitáció törvény alapján lent kéne maradni a földön. But you know the law of aerodynamics overcomes the law of gravity, so the plane actually rises. De tudjátok, hogy a felhajtó erő felül emelkedik a gravitációs erőn, és ezért a repülő felszáll. Listen, you've lived with the law of sin in your life. Tehát te úgy érsz, hogy a bűn törvénye ott van az életedben. But you know there's a new law now? De most van egy új törvény. The law of your identity in Christ means sin no longer has dominion power over you. A Krisztusban való életed törvénye, és a bűnnek már nincs hatalma rajtad, és ezért tudsz felemelkedni, felszállni. And just like when you get on a plane, you trust it and you know what happens. És amikor belülsz a repülővel, felszállsz a repülőre, akkor is megbízol abban, hogy ez meg fog történni. If you will trust the reality of the power of God in your life, you will find victory over sin. És hogyha bízol Isten hatalmának valóságában a te életedben, akkor megtapasztalod a győzelmet a bűn felett. Every time. Minden egyes alkalommal. Stop giving in to it. Tehát akkor ne engedj a bűnnek. Stop letting it have power that it really doesn't have. Ne engedj, hogy olyan hatalmat gyakoroljon feletted, amivel igazán nem is rendelkezik. Verse 15 and 16. 15 és 16. Mit is tehát? Védkezzünk ki, mivel hogy nem vagyunk törvény alatt, hanem kegyelem alatt. Távol legyen! Ahogy nem tudjátok, hogy akinek odaszánjátok magatokat szolgálkul az engedelmességre, annak vagytok szolgái, akinek engedelmeskedtek, vagy a bűnnek halálra, vagy az engedelmességnek igazságra. Okay. Let me just count to one point again for you, instead of Jesse, let me say it to you again. Most azt hangsúlyozva még egyszer, amit az előbb mondtam. If you buy the lie that grace means you can sin and it doesn't matter. Hogyha te beveszed azt a hazugságot, hogy a kegyelem azt jelenti, hogy azt csinálhatsz, amit akarsz, és nem számít. You'll never have victory over sin. Akkor soha nem fogsz győzni a bűn felett. And many believers have bought into that lie. És sok hívő ezt bevette. That's total opposition to what the Bible says. Ez szöges ellentétben áll azzal, amit a Biblia tanít. Grace is not freedom to sin. A kegyelem az nem azt jelenti, hogy szabad vagy arra, hogy vétkezzél. Grace is the power not to sin. Hanem szabad vagy arra, hogy ne vétkezz. It's God giving you victory over it, not God saying it doesn't matter. Isten egy győzelmet ad neked, nem azt mondja, hogy hát mindegy. That is a twisting of the scripture to say sin doesn't matter. Tehát, hogyha azt mondod, hogy a bűn már nem számít, azt csinálok, amit akarok, ez a Szentírás kifacsarása. And if you buy into it, it'll kill your Christian life. És hogyha te ezt a hazugságot beveszed, tönkre teszi a keresztény életedet. Verse 16 says though, to whom ye yield yourself servants to obey, his servants ye are. Azt mondja, hogy akinek odaszánjátok magatokat, az szolgálkul az engedelmességre, annak vagytok szolgái. Whether a sin unto death, obedience unto righteousness. Vagy a bűnnek halálra, vagy az engedelmességnek igazságra. Do you know, I no longer have to sin. Már nem kell vétkeznem. But I can. De képes vagyok rá. And you know what happens when I give in to sin? És tudjátok, mi történik, hogyha engedek a bűnnek? I become its servant. A szolgájává válok. I feel like its servant. Úgy érzem magam, mintha a szolgája lennék megint. We talked about smoking yesterday. Beszéltük a dohányzásról tegnap. This lady I know, she gave up cigarettes just like that. Hogy ez a hölgy, akit emlegettem, így feladta a dohányzást. But later on she went back on cigarettes. De később visszatért a cigihez. And when I talked to her, she was having such a hard time giving them up again. És mikor másodszor beszéltem vele, annyira nehezére esett feladni. Now why? Na miért? Because she yielded herself to sin and became sin's servant. Hát odaszánta magát a bűnre, és a bűn rabszolgájává vált ismét. And you can do that in any area of your life. És ezt életed bármely területén megteheted. And the enemy will build a stronghold and tell you the lie that sin controls you. Az ellenség épít oda egy erődítményt, és elhiteti veled azt a hazugságot, hogy a bűn irányít téged. And you'll say things like, I just can't do it. És te azt fogod mondani, hogy nekem ez nem megy. I know it works for other people, but it doesn't work for me. Másoknak ez. Jó, de nekem nem megy. That's a lie from the devil. Ez hazugság az ördög részéről. It works. És bejön neki. For everybody, every time.
mindenkire, minden alkalommal. Even after you've yielded to it and let it control again. Még akkor is, amikor meghajoltál neki és újra átadtad az uralmat. You just take on board truth and no longer slave to sin and you walk away from it. Annyit kell tenned, hogy elhiszed az igazságot, hátat fordítasz a bűnnek és elsétálsz. And you'll find there's power there for you to overcome any sin. Rá fogsz jönni, hogy minden bűn felül kerekedhetsz ezzel a hatalommal. Don't yield to it. Ne add meg neki, ne szánd oda magadat a bűnre. Every time you yield to it, what happens in your life is you get brought under it again. Minden alkalommal, hogyha engedsz a bűnnek, újra a hatalmába kerít. Now, but let me say this, you can't just not yield to sin. De hadd mondja azt, hogy ez nem úgy működik, hogy egyszerűen csak nem adod át magad a bűnnek. Like we talked about yesterday, if I tell you, don't walk on the grass. Ahogy tegnap is emlegettem, hogyha ott a tábla, hogy fűre lépni tilos, your inclination is to walk on the grass. Akkor hajlamos vagy csak azért is a fűre lépni. You see, you have to walk away from the grass. El kell sétálnod onnan, ahol van ez a gyep. When it comes to not yielding over sin, yielding to sin. Hogyha arról beszélünk, hogy hogyan ne hajoljunk meg a bűn előtt, you have to yield yourself to righteousness. Akkor az úgy történik, hogy az igazságra szálljuk oda magunkat. You have to yield yourself to God. Tehát Istennek kell oda szállnunk magunkat. You see, here's the dynamic, right? Look at James chapter 1 with me. Hát így működik, a Jakab első részében látjuk. James chapter 1. Jakab 1. Verse 14 of James chapter 1. Jakab 1:14. Hanem mindenki kísértetik. Hanem mindenki kísértetik, mikor vonja és ídesgeti a tulajdon kívánsága, azután a kívánság megfogalmá bűnt szül, a bűn pedig teljességre jutván halált nemz. Ne tévejegetek, szeretett atyám fiak. It's like a fish and a fishing hook here, right? Tehát úgy van itt, mint a horogra akadt hal. Every man is tempted when he's drawn away with his own lust. Tehát mindenki kísértetik, mikor vonja és édesgeti a saját kívánságát. Fish love worms. A halak szeretik a kukacokat. So when you hang your worm in the water near the fish. Tehát amikor bedobod ezt a csalit a vízbe, ami a kukac. The fish is drawn to it. Akkor a halat vonza. And so the fish comes along when he's drawn to the worm and he grabs the worm and the hook. Tehát jön a hal és ezt a kukacot akarja megenni, de vele együtt a kampót, a horgot is bekapja. And you catch him and pull him out of the water. És akkor megfogtad a halat és kihúzhatod a vízbe. What you gotta do is you gotta always realize there's a hook in sin. Mit kell tenned? Észre kell venned, hogy a bűnben mindig van egy kampó, egy horog. That the enemy is always going to go after you and try and get the hook in you. Az ellenség mindig próbál téged a horgára akasztani. And you've got to say, no, I'm not yielding to this. És neked azt kell mondani, ne, én ebben nem megyek bele. But what you gotta do is say, no, I'm not yielding to this, but Lord, I am yielding to you. De azt is hozzá kell tenni, hogy ebben nem megyek bele, viszont Uram, neked átadom magamat. Lord, I want you, I need your help. Uram, téged akarlak, a te segítségedre szorul. And you know, in that moment there's going to be power from heaven right there for you. Abban a pillanatban jön a mennyből az erő a számodra. Because God is there waiting for you. Mert Isten ott van, és rád vár. But what happens is, we get drawn away of our lust. És az történik, hogy a mi kívánságunk vonz és édesget minket. And we say, well, I won't turn to God yet. És azt mondjuk, hogy na, még csak egy kicsit várok, még nem fordulok oda Istenhez. I'll just enjoy the fun for a bit. Egy kicsit élvezem ennek a gyönyörét. And we get sucked in, we get caught, we get hooked again. És akkor beszippant bennünket, és megint csak horogra kerültünk. No, listen, as soon as the temptation comes, you turn to God. Tehát abban a pillanatban jön a kísértés, fordulj oda Istenhez. Lord, I want you, not this. Mondasz, Uram, én téged szeretnélek, nem ezt? It's always a choice between sin and him. Mindig választanod kell a bűn és Isten között. And when you turn to him, there's always power there. De amikor ő hozzá fordulsz tőle, mindig kapsz erőt. Right, back to Romans here. Visszatérve a Róma 6-hoz. Let's come down to verse 17, sorry, verse 20. Verse 20, I'll read from verse 20 to the end. 20-tól végig olvasok. Mert mikor a bűn szolgáival álltak, az igazságtól szabadokba álltak. Micsoda gyümölcsét vettétek azért akkor azoknak, amiket most szégyelletek? Mert azoknak vége halál. Most pedig minek utána felszabadultatok a bűn alól, szolgáival lettetek pedig az Istennek, megvan a gyümölcsötök a megszenteltetésre, a vége pedig örök élet, mert a bűn zsoldja halál. Az Isten kegyelmi ajándéka pedig örök élet, ami Urunk Krisztus Jézusban. When you live in the world and enjoy sin, mikor a világban éltél és élvezted a bűnt,
ugye? There was emptiness and there was shame. Üresség, szégyen. There was a horrible feeling. És egy rettenetes érzés volt csupán. You see, when you lived in the world and enjoyed sin, it brought nothing but darkness into your life. Tudod, amikor a világban éltél és a bűnt élvezted, az semmi más nem hozott, csak sötétséget. But now you've come to Christ and you're free from all that. De most már Krisztus